Hát elmenni el tudunk, böbe! Hallod, elmenni el tudunk, csak majd ott kell egy normális izé. Megjöttél? Megmondjuk. Matyika. Na, szó problém. Szeretném tudni, Kinek hogy dumálsz, itt te passzopó? most. Te kutya! Te Ezt büdös most kutya, fejezd te be, kinek még nem dumálsz? lehet. Nem, én leszarom! Te kinek dumálsz? Mit beszélsz rólam a hátam mögött, á? Te beszélsz folyamatosan a Mit hátam beszélek? mögött. Hol mondtam én olyat, hogy meg fogom szoptatni? Nem, te mondtad, nem ezt Hol mondtam. mondtam? Mikor mondtam olyat, hogy megszoptatom, te kutya? Nem te mondtad, én nem ezt mondtam. Na hát akkor most akkor ki hazudik? Vagy most mi a faszom Én van? ezt hallottam vissza, te passzopó köcsög. Te mit kevered ezt mondtam. Te meg gecit képzelsz te magadról, te ki a faszom Vigyék vagy? már el, uram, köszönöm. Hogy elvisznek téged mindjárt, te kis buzi szarkeverő köcsög. Nem rólad beszéltem még Itt mindig, az meg úr visszanézhetjük zaklatja a videót. hölgyeket, kérem szépen, és olyanokat mindegy. terjeszt a kollégámról. Na ide figyelj, Majd megnézzük a videót molesztálni akkor. szeretnék. Kitaláltuk. És ezt a hölgy írta neki SMS-be. Jó, Valahol a higgadjunk városba le. elkaplak, meneküljél, te kutya. Csak Jó, szólok. higgadjon le mindenki. Téged még nem kérdeztek De körül. meg ne csitítgassál már minket, hát Jó, szájba higgadjon le mindenki Azt most. mondtam, hogy ne szóljál bele, örüljél be annak, hogy De betetted ide a beleszólok, lábadat. mindenki Na jó, lehiggad. takarodják ki a telepről. A hölgytől szeretném megkérdezni, hogy mi történt. Az, hogy itt a kis Mátyás úr keveri a szart, és le Én nem fogjuk keverem. rajta Mit csinál? Te mondtad, nem? Akarsz Rebeca, felszolgálni? én arról Tehát, hogy beszéltem. akkor most faszom. De ne vágjunk már bele. Én voltam Végighallgatom a akiből hölgy. kijött ez a dolog. Hölgyem? Szóval. Hölgyem? Jelenleg? Menjünk ki a telepről, most már elegem volt. Na. De maga mondja végig, Látod, utána magát pusztulj is ki a telepről, még a nő végighallgatom. is megmondta. Csak hogy ő nem tudja. Jó, akkor maga mondja. Na. Egy ember. Igen, én írtam SMS-t a szerelő telepeseknek, ugyanis Matyika azt mondta, hogy a Rebekáik olyanokat beszélnek, hogy én szopok, meg ilyesmi. És írtam a szerelő telepesnek annyit, hogy aha, miket hallok, én szopni szétmondhatom. Most ebből, hogy ő mit szűrt le, az már más Így tészta. van. Én ezt Nem írtam róla neki, beszéltem, szó a szerint. paliról. Köszönöm. Róla beszéltél? Nem róla, ez a pont. Probléma. az, hogy- Akkor ő miért nekem mondja? Hogy én mondok Hát mert- ilyeneket? Nem azt mondtam, hogy te mondtál ilyeneket, így azt van. mondtam, hogy azt hallom. Hogy azt mondjátok. Igen? Igen. Na, akkor én mondom neked úgy, ahogy van, hogyha én nekem valakivel problémám van, azt megmondom a szemébe. Tehát, hogyha én azt akarom neked mondani, hogy te ide jársz szopni, akkor megmondom, hogy ide jársz szopni. Na de pont- nem fogom pont másnak ez- mondani. Pont Tehát, ezért hogy akartam én bennem van idejönni, annyi hogy gerinc. tisztázzuk, hogy most mi van itt, mert most már... Jelenleg Az, hogy nem Matyika tudunk van menni, szart, mivel a mert egy dögvészbe élettelen baj. kis fasz, azt minden nőre ráakaszkodik. Ha van Jó, polia, akkor már van megnézzük a videót, hogy mondtad. Köszönöm. De most nem videó, Tudod, mit nem mondtam? videó. Elmondjam, mit mondtam, Matyika? Kérdeztem, De hogy most ki minek mondta? volt itt? Ki mondta, mit mondott? Én mondtam Na, valamit? videó! Akkor miért Elmondom rajtam kérik úgy, ahogy számon? van. Öcsém, Nem róla, én rólad nem beszéltem, ne izé. Elmennek a rendőrök, szerintem te szaladjál. Hát kötve hiszem. Mexikóig szaladjál, barátom. Kötve hisz. Majd meglássuk. Na, de fejezzük be. Jó, Matyika, sajnálom, de így fog eljárni, kiteletted a kezem, Jó, aztán a börtönön ablakába. Ott már nem börtön lesz, Ha temetés. nem Jó. süt fel, A torkodat el fogom vágni, te kutya. Lefejezlek. Állj. Jó, csak fejezzük be kicsit, higgadjunk le. De Meg ne- tudjuk ezt Hallod, te beszélni ne normálisan főnökösködjél is. már itt. De hogy te meg kuszoljál Elmegyünk, már. megyünk? Kicsit. Nem bírom. Nem megy, nem megy senki sehova. Menjél ki az ajtón, menjél ki az ajtón, Hova légy szaladsz? szíves. Nem megy Gyere sehova Matyika, menjünk ki az senki. ajtón, gyere sétáljunk ki. Na. Na gyere Meg sétáljunk tudják ki. beszélni ezt felnőtt emberek módjára Beszélünk, boxolás csak nélkül? maga belepofázik. Jó, Felnőttek csak módjára jelenleg a beszélni. boxot állítom le. Nem box, a Nem gyilkosságot lesz box. követ. Itt csak verés lesz, egyoldalú verés. Egyoldalú Jó, verés azt lesz, is ilyenek. leállítom, nincs Hopp, verés. Látod? Ilyet fog kapni. Jaj, jaj, jaj! Jó, ezt most befejezi. Na jó, menjenek ki a telepről Ne most hergelj. azonnal. megyek, azért jöttem ide, hogy Most Megbirincselem a azonnal. következő Menjenek ki. ilyennél. Menjenek ki a telepről, Jó, ennyi, maga vagy ne- ki lesznek Jó, tiltva a telepről. Rosszul céloztam, nem magát akartam, bocsi. Értem. Na, Adját Matyingónak, hogy neki küldöm. Na jó, kimentem, mert ez rám nem tartozik. Ugye kimálkozok.
In nomine Patri, Filii, Spiritus Sancti, Amen. Na, imádkozik. Na, akkor megbírják beszélni ezt normális felnőttek módjára, és nem a verése megoldás? Hát már ebből nem lesz beszélgetés amúgy. Tehát mit beszéljünk főnök? Ezt már túl van tárgyalva. Jó, akkor egyik jobbra, másik balra nincs Hát ferekedés. mondjuk én még mindig szeretném tudni, hogy mi volt az igazság. Az, hogy megkérdeztem Pikitől, hogy minek voltál itt. Mert mondta, hogy itt voltál egész nap. Ez addig oké. Így van. És akkor honnan jött az, hogy szopni? Onnan, hogy kérdeztem Pikitől, hogy akkor most mi van köztetek, mert ugye állandóan Igen. őt keresed, és mondta, Igen. hogy itt voltál, stb. Matyika közben jött, pofázott bele, hát mondom, akkor minek jársz ide, ha mondom, nem ismerkedtek, nem csináltok semmit? Igen? És Igen. a Matyika tönkretett egy jó induló barátságot. Ennyi. Micsoda? A szopásával. Nem értem, akadozó. Akadozó, persze. Igen, ezt az egy szót nem értem, hogy akkor hogy keveredett bele a mondatba. Úgy, hogy megkérdeztem Matyitól, hogy te is mi a fasztak jársz ide szopni? Úgy. De hogy ő minek jár ide, nem te. Te jöhetsz. Akkor nyisd ki a füledet. Tehát akkor egy véletlen félreértés volt, a hölgy csak iróniából mondta. Nem uram, az volt a félreértés, hogy véletlenül a társának vertem be Matyi helyet. Az félreértés volt. Az félreértés volt, de az nagyon nagy. Azért bocsánatot is kértem. Állj arrébb, Süti, légy szíves. Várjál, menj Én arra. róla tényleg nem beszéltem sem. Nem, Sajnálom. hát, Hát te akkor sosem beszélsz nem írna amúgy ilyeneket a semmit. hölgy, akkor nem írna ilyeneket a hölgy, haver. Erősítés kéne hívni. Hát én nem értem. Kéne neked hívni, mindjárt olyat hívok Menj neked. arrébb és így. Kollégák kéne. Ez is mi a gecit hívogatja? Maga mit csinál? Hagyjál Maga ideges mit csinál? Felméri a terepet. vagyok. Felmérem a terep. Mekkora hely van, azt nézi. Srácok, hogyha már itt Elkaplak valahol szét a fogom baszni. fakabátok érted? is erősítést kértek, gyertek már ide ti is légy szívegvészbe. Az a baj, nem egyedül jönni ez a baj. 14. Mit csinálsz? Én pont ezért Hogy nem mit értettem, csinálsz? hogy az egész szitút, Á, mert nem hogy baj. eddig minden Semmit. oké volt, meg stb. Nem mondtam el semmit. Hogy Mit jött mondtál el, neki? meg érted? Normálisan beszélj a Ezért filmről, nem mert is szét fogom értem. baszni az agyadat. Fejezze be a vere... Na, menjél ki a telepről! Takarodj! Maga is ne verekedjen! Maga mit Senki nem csukolgat itt verekedjen. mindenkit, he? Ki lehet fáradni a telepről innen? Most azonnal menjenek ki innen a telepről. Jó, akkor. Ha bűncselekmény történik, Na, akkor kifele. nem muszáj kimenni. De Jó, ki megfogom- muszáj menni, mert álljon én meg. vagyok a telepnek az Megfogom, alfőnöke, hát- úgyhogy ki lehet El- jönni. Álljon Biztos meg. nem fogsz meg. Nem csináltam semmit. Lehet innen fáradni. Rátérdelek az úr Nem csináltam hátára. semmit. Kollégák, itt vannak a rádión? Nem csináltam semmit. A Megáll. Matyit Most fogja már meg. megáll. A Matyit fogja meg, ne engem. Hagyja békén az urat! A Matyit Szeretném fogja meg. tisztázni a dolgokat. Uram, De nem ne fogják, bántson. nem Igen, és hagyják szeretném meg az tudni mind a autót. két oldalt. Ezért jöttem ide. Nem azért jöttem ide, hogy most Jó. izé van, Álljon meg hanem maga. azért, hogy Hát- mind a két oldalt tudjam, hogy Állj. Hagyja már meg. békén! Nem állok. Rá, ne egy. Az! Álljon meg! Nem állok. Mert A az Matyit nem. fogja meg. Carter, jöjjön már ide, ne menjen el. nem járja nálam, hogyha egy oldalt ismerek, a másikat nem. Figyeld de, ledurrantják, hát figyelj. Neszetek. Azért is Bocs. akartam ide jönni. Így, köszi! Ó, Na! Rátérdelek az úr hátára. nem Megfogom, érvényes. hátrahúzom a jobb és bal Nem kezét, érvényes. ráhelyezem a bilincset. Kire? Nem biztos, nem? Maga Vagy hova jó? megy? Miközben rá van térdelve a hátára. Hát rátérdeltem a hátára, akkor hogy me... Nem magát akartam. Nem magát. Hát az Nagyon félrehúzó. Nem értem, nem lehet ide jönni normálisan tisztázni a dolgokat. De most ne álljon Igen, már mert belém csinálj. Na mindenki. nézd Nélkül oda! támad. Hú, Ne álljon te már meg ne belém mindenki. sokkolgassad már. Carter, jó, rátérdelek a hátára. Megfogom, És engem ki hátrahúzom a az úr faszom jobb fog és bal elengedni? kezét. Ráhelyezem a bilincset. Szoros! Engedj ilyet. Engedj ilyet. Szoros! Engedj ilyet. Szia. Pozitív Engedj ilyet. kéne erősítés dögvészbe. Ügyvéd! Jó, mindhárman Erősítés. jönni fognak. Ügyvéd! Igen! Az, hogy én ide jövök
És milyen Pozitív. indokból megyek én? Mondjuk itt boxoltak mindhárman, itt verekedtek Igen, a össze-vissza. saját Mi az, hogy telepemen van azt csinálok, amit akarok. Ügyvéd, Tehát, hogy Nem én azt vagyok csinál, a amit színvonal. akar, nem azt De, csinál, amit Jó, akar. jó, De. nyugodjunk le. Na, megkérem itt mindenkit, hogy most akkor Tehát nyugodjon le. jó, akkor Megkérem a most hölgyet, hogy De én most miért Ügyvéd. vagyok megbilincselve? Nyugodjon Haló? le, Nem itt az beszélek. itt a Gyere kollega is le lesz nyugtatva. Ügyvéd, Mindenki nyugodjon le, jó? Ö, Meg szeretném kérdezni, hogy miért kötözteik meg Ügyvéd. itt a hölgyet? Nem tudom, azért és lett azt sem tudom megbilincselve, igazából, mivel hogy engem miért is nem itt- lett Mert csináljuk, leropogtatva a Hogy a kollégát bilincselés. itt megkértem, hogy hallgassak Tehát? végig. Jó. Én is tudok kiabálni másnak a Na, fejébe. mondja nem hölgyem, szívesen. én meghallgatom. Na, uram, itt a kollégája, kérem szépen, még azt sem ropogtatta le, hogy engem megbilincselt. Tehát, hogy ez milyen Értem. dolog? Hát ez nem szép dolog, ez így van. Ez azért nem Na. szép dolog. De egyébként miért? Csak úgy megkötözte, vagy Azért, mert itt az verekedett úr itt esetleg? uram, játsza magát a is fejét. megszokkoltál? Egyébként én vagyok a telepnek a... Várjon, főnöke. mert most éppen rádiózik. Úgy áll a haja, mint akit megsokkolt. Azért lettek önök megbilincselve, mind a hármakat megütötték. Mind a hárman, bocsánat, rosszul fogalmaz, mind a hárman megütötték. Hát meg A ki kollégát. ki? Értem. Milyen kollégáját? Én nem ütöttem meg egy Átért. kollégáját se. Én azt a fehéringes faszfejgyereket vertem meg. Jó, hát az is elég. De nem elég, mert mondtam, hogy hagyják el a Tisztelet. telepet, mert zárva vagyunk. Jó, akkor majd ezt a kihallgatóba megbeszéljük. Ügyvéd, De most, Istenem. Matyi, Szerintem menj el a kollega, hobbiboltba, vegyél egy Igen, ásót, inkább ásd ezt meg a én sírodat. javaslom, hogy beszéljük meg ezt itt a hölgyel. Itt tegyünk, én azt mondom, tegyünk az ír egy Kollega. pontot. Amúgy kérdezhetek Ö, valamit, urak? Kadét kollega? Ez, Én csak tehát egy ez nem ötletet így adok. működik. Maguk hatósági, Nem semmi. hatósági szervek miért viselnek maszkot? Jó, nem. Jelenleg nincs olyan Jó, helyzetben, hogy felkérdezzen. Vigyük be mindhárman. Nincs több kérdés, mind a hármat beviszkáltja. Jó, meg fogom De vezetni, nincs olyan, szára hogy, helyezem a... de nincs Hölgyet. olyan, hogy... Jó. De őket Nem miért értek. nem Állj szóltak? már meg, Hozza először az ropogtasd urat. már le azt, hogy megbilincselsz. De még egy... Tehát, Már hogy érted? megbilincseltem. Csak nem engem, Engem hanem a akartál, csak kollégámat. rácsúszom. Meg amúgy engem is ugyanez volt. Igaz. Hátrahúzom a jobb és bal kezét, ráhelyezem a bilincset. Igaz, hogy bekapod. Jaj, Na jó, megyek, nem. szavaztok. Hátrahúzom az úr jobb és bal kezét, ráhelyezek egy bilincset. Én felvetettem egy ötletet, csak nem ért. Nem. Álljon meg. Megbirincseltem, de nem sok. Elnézést. Maga itt rácik egy vezetőszárat. Tudod mi az elnézés? Amikor baszod a kecskét, azt elnézed a szarva közt. Ez igaz, ez jogos. Szerez már valami ügyvédet. Matyival Mi a csinálsz baj, valamit, he? adok... Mi a baj? Matyival csinálsz valamit, adok egy kis pénzt. Na itt, Na, újra mit kell, kit kell szétbombázni? Engedje már ne! Ajaj. Maga szerelő, elnézést. Az voltam, addig Pillanat. amíg... Hopp, szabadság! Aj, nem. Szabad vagyok! Lefogjuk. Szabad vagyok! Szabad vagyok! Én Szabadság! Szabadság! Engedjék már ne, Szabad hadd szerelje meg az vagyok! autómat. Szabad vagyok! Jaj. Szabadság! Matyi meghal! Nyugodj. Szabad vagyok! Hölgyem, Jó, lábba nem oké. tudsz szerelni esetleg? Hát így nem tudok. A Sajnos. picsába. Cipővet se Meg tudom fogom vezetni lehúzni. szára De helyezem a nehogy hölgyet. elvigyék már, he? De nem vigyék már el a hölgyet! Áj, uram, ide jövök az nem úrhoz, vigyék már el. megbilincselem De mind a nem két vigyék kezét. meg, a hölgyet nem vigyétek Tedd le a el! jelvényedet, te! Paletóba. Akkor a Benizbe. A benézve. Sítva. Akkor Paletóba. Hallod, van egy Paletóba ötletem? sírtva. Hallod, megcsinálom a Meg- kocsidat, azt akkor elengeded a hölgyet. Na, Nem, Na, megfogom, na. kinyitom az Milyen jó haver a ajtót, fótummal. besegítem az urat, Jó. vagy a És hölgyet, most hogy megbirincseltél, Szép. csak úgy haver, hallod? Ez most Urat mi? meg a Benyúlok. hölgy. Mondtam már, hogy Ez megáll most mi? az Csak úgy úr, megbirincseltél? Nem, én már mondtam. Te mit csinálsz, ember? Te képbe vagy? Mit csinálsz? Ide nem fér. John, Miért? hát Hozzánk mert se ott fér. már van egy. Ó, Azért kértem még kell egy egységet. Még egy egység, akkor tudna jönni? Dögszervizbe. 14. Hát mondjuk... Én már mondtam amúgy az előtt, hogy megáll az úr, Igen. megbilincselem. Igen, Hát az körülbelül itt volt jó az van, autó fel tud mellett. jelenteni. Tudod hol? Átjöv. Nem fogok feljelenteni, meg vannak a bevált módszer elé. Bölcs. Hogy nem. Majd meglássuk kis pajtás.
Azt hiszem eddig Kismajt- jóban voltunk, de kismajtás. hogy az most tűnlácskával vége lesz. Ügyre számlázzák ki, azt pusztulja a gecibe, csak most már... Hát én faszom nekem nem bele, fognak számlázni, az biztos. Hát ez Leszorom, biztos, Vagy hogy hogy fizetem akkor neked is. Carter Psyche tegyük be ebbe a járműbe és beviszem mindhármat majd. Team visszavisz téged Jó. átért. Ja. Menjél Carter, te faszokó Akkor itt felmosó fejű Jó, geci. Jó, Szó fejezze be, embert. moderálja magát. Besítem az urat a kocsiba. Carter nem sokkal. Amúgy mutatkozzon már be így útközben. Most majd be fogok mutatkozni, meg Jó, joguk is föl lesz sorolva, mindjárt. Szirénával akkor megyünk, olyan- már még sosem mentem Na, szirénával. akkor. Ja, szirénázzál, parancs. Mirénázok Delta szépen. 97, 10-19, 3 elkövetővel. És akkor vissza is fognak hozni De amúgy? kell. Merem remélni. Hallod, nem megyünk be a kaszinóba pörgetni útközben? Kurva gyorsan vedd a bilincset, mert éhen fogok halni. Meg fogom Á, vele vedd a tisztelni. bilincset! Jó, Éhen fogok halni. jó. Megfogom, leveszem az Gyorsan, őrök gyorsan, kezéről a gyorsan. bilincset. Kiesett a gépjárműből az úr. Amúgy Megfogom, mondtam, hogy csatold be hátrahozzam az jobb és övét. bal kezét, Én mondtam, becsatoltam. Várjál, még nem, Megfogom. hagyj igyek egy energiát. kaszinó. Ráérzem az úr jobb és bal kezére a bilincset, kiveszem a Hallod, hagyj igyek már egy zsebéből energiát. kiveszem a zsebéből az innivalót, megitatom. Így De tud inni. hogy? De ott gondoljon az ivásra. De ez nem a zsebemben van, tesó, hanem a izébe van. Vágod? De a zsebébe van. De nem ott van Belenézek lentebb jobb van, zsebébe. more. Azt nem tudom megcsinálni. Jó, megfogom, belenézek a jobb zsebébe. Nyugi már, nem csinálok semmit, csak ugrál a kép. Ott van a... Jó, rendben. Megfogom, Vedd már egy leveszem képet. az úr kezéről a bilincset, így van. Pillanat, csak szomjas még az úr. Bűncselekmény. De miért vannak itt? Jó, megfogom, hátrahúzom jobb és bal kezét, ráérzek egy bilincset. Mit szeretnének? Nyugodtan el lehet Lehet, engedni az hogy embert, mert ráérzem. települőtre nem bíztak el Lehet senkit, elengedni. mert semmi jogosultságotok nincsen. mert Miért ne magánterületen. lenne? Azért, mert szájba lépek a szádba. Menjenek Azért. innen! Nem. Mi a probléma? Ügyvéd, Ez nem szabad kimondani. ügyvéd. Jó. Meg... Hallod, Ebből nem csinál a csinálsz, világ, de emberre srácok, fogod rá ezt most sokkolót, mondom te előre, jó? szarházi. Jó, Ne megfogom. ebbe ragd, ne ebbe ragd. Másik kocsiba Jó, osszátok akkor már szét rakják normálisan az maguk. embereket. Menjenek innen. Te Menjenek ismersz innen. haver? Miért sosem Álljon csinálok meg, semmit? álljon Milyen jó meg. vagyunk, barátok vagyunk, Álljon haver. meg! Hát barát, de Álljon barátok meg. vagyunk, testvérek. Álljon meg! De haver vagyunk, te vedd már a bilincset, more. Ráhelyezek egy vezetőszárat az óra. Jó, more, ilyen haver vagy. Uram, hogyha nem követett el semmit, akkor nem fog semmilyen szankcióban és egyéb másban részesülni. Nem fértek be, képzelj el. Besegítem az urat Carter, szépen gyere hátra vissza, a gyere be a gépjárműbe, Be én vagyok. Ide ülj. Tesó, engedj már. Mindenki ATF-re egy-kettő. Ó, van már morál, most kapott két fülest az a hülye gyerek, hát a keveri a szarra, nem megérdemli. Nem tudom, minek Értem, hogyha avatkoztatok nem vele. követ... Ha Hát nem most minek követtél el avatkoztatok bele egy semmilyen kis izébe? bűncselekményt, hallgass végig, légy szíves. Ha Mióta nem vagyunk követtél el tegező semmilyen viszonyban, ha már bűncselekményt, letartóztattak, akkor magázzál. jelenleg ez nem egy letartóztatás, hanem ez egy kihallgatás lesz csak. Hát azt ott is meg lehetett volna csinálni, utána meg majd innen gyalogoljak Kihallgatást vissza. azt nem. Majd fizeted a taximat, vagy hogy lesz? Ezt ne rádión kérlek. Nem rádiózok, kérlek. Nem, csak közben a rádión sikítanak. Hát azt hittem, hogy jobb haverságban vagyunk. Igen.
Én mindig azt hittem, hogy mi jóban vagyunk, hogyha nekem valami problémám van, akkor segítetek nekem, nem még alattam vágjátok a fát. Természetesen segítünk, viszont hogyha egy bűncselekmény helyszínén vagy, akkor is kötelezően ki kell hallgatni. De nem volt ott bűncselekmény, milyen bűncselekmény helyszínén? Miről Hát beszélsz? publikus verekedés, amit így elmondtak a kollégák. Ó, ha most kiosztottunk 2 popot, az nem verekedés. Láttál már te verekedést, ember? Jó, én nem tudom, hogy pontosan mi történt ott, én később értem oda, én Kapott csak 2 popot, mert nagy volt a szája. hallottam a történtekről, viszont még egyszer elmondanám neked is, hogyha nem követél el semmilyen bűncselekményt, akkor onnantól téged szabadlábon elengedünk az ATF-ről, természetesen, senki nincs letartóztatni még. Jogaiddal tisztában vagy-e? Igen. Pozitív. 500. Mi 500? Tisztában vagy a jogaiddal? Mi 500? Mindegy. Tisztában vagy a jogaiddal? 10-4. Jó. A büdös lábút is meghallgatjátok? Mindenkit meg fogunk hallgatni, mindenkit behoztunk. Ide jövök, kicsatolom az úr biztonsági jövét, kisegítem a gépjárműbe. Mindenkit egyelőre cellába fogjuk behelyezni, jó? Cellába. Jaj. Nick, mi van veled? Kisegítem az urat a gépjárműbe. Mit pakolászol? Edzel, vagy mi van? Ráhelyezek egy vezetőszárat az óra. Mi vagyok én, kutya? Srácok, mindenki menjen be és írjuk ki a lezárásba jogot. Véget ért a barátság az ATF-fel. Azt tudjuk, hogy ők, akik megfenyegettek, kikkel voltak? Kik fenyegettek meg? Ki nem Jó, fenyegetett itt senki. Mindegy, van egy olyan info, mindegy, majd ezt elmondom később, mert most jelenleg elköltő vagyok. Cellámba rakjuk be őket. Mondjad, milyen info, jogom van hallani. Verekedés miatt. Milyen verekedés? Ez verés volt, bazd meg, nem verekedés. Na. Úgyhogy nincs nő kollégánk. Hát akkor szerezzenek. Ne taperold le, mert elvágom a torkodat, te buzi! Maradjon itt, jó, egy kicsit nyugodjon meg. Finn. Hallod? Ha letaperolod, szétdobom a fejedet. Menjen be a cellába, kérem. Finn, a hölgy nem egyezik bele, hogy átköptelek. Mindjárt mondom, hogy mi legyen, menjél vissza a celládba. Na. Ja. Na. Mi van, máshogy nem jutsz Pinához, csak így tudsz taperolni, he? Hölgynek előttünk ki kell pakolni az összes zsebét. Ja, meg tolja a gatyáját is, nem? Mit képzeltek ti magatokról? Pervers banda. Itt a Finn úr, na, kérem, pakoljon ki. Pakoljon ki mindent. De jó, nem vetkőztetitek le mesztelenre, te perverzek. De várjatok. Nem, várjál. Mocskos pervers banda. Ne nyúljon hozzám! Mindenki maradjon már kurvára csöndbe, nem hiszem el, bazd meg. Az összes ATF-es. Amúgy meg van buzi. Maradjatok már csöndbe, ATF-esek. Aki ott volt a helyszínen, mondja meg nekem most, hogy ki elkövető és ki tanul. Mindenki elkövető. És mindenki tanul. Oké. Az egész város elkövető, bazd meg. Várjunk. Telep, milyen Sinter telep? Mit dolgoznak az urak? Hát, na, faszom van. Általános munkanélküli vagyok, segíből élek. Az urak, illetve a hölgy, mit dolgozik? vagyok. Oké. Én meg most nyertem meg a Megasztárt. Aki Gyere kint kislány, van, az indul eljön be. valamit. Nehéz eset, hogy azt mondta valaki. Most abból élek. És a fönti emeleteket védjük le. Jó, Az nem kell. Szeretlek egy napig. Nem bírnám én mellette csak egy darabig. akkor aki ott volt a helyszínen, az lesz, aki ott volt a helyszínen szépen sorba. Mivel nem letartóztatás, de... A többieket nem. Hallod, Kit nem Mert hoztatok? maguk ütöttek meg minket. Ki volt ott?
Hát de véletlenül bocsánatot is kértem, te tejfölfejű majom! Igen. Ábel, majd ezután a kihallgatás után várlak fel az irodába, jó? Még adjál neki kitüntetést is. Másik dolog, elmondom mi lesz. Mivel nem letartóztatás történt, az itt vagyunk bilincsben rácsok mögött, nem történt letartóztatás, de itt vagyunk bilincsben rácsok mögött, geci. megkérnélek téged, hogy egyesével vigyétek őket, semmivel nem bírod megvádolni, viszont muszáj kihallgatnod, ha nem egyezik bele, akkor viszont a vád az teljes mértékben rám megy. Forduljon az átka felé. Kéne egy kis segítség! Akkor bűnös, hogyha nem válaszol. Halló, egy kicsit vegyétek. Halló! A bilincset vegyék már le, uraim, mert van egy maradjanak már csendben, mert mondana valamit a finn. Na. Na, mondom, vegyék már a bilincset egy kicsit, mert van egy gond a kezdetek a hölgyel, indulás, kihozzák a kihallgatóba be, kipakoltatjátok a zsebét és indultak. Halló, egy kicsit vegyék már a bilincset. Attól még éhen halok, mert te bejössz. Rendben, megfogom. Előveszem a bilincskulcsom. Halló! Egy kezéről a bilincset. Böbá, lehet engem hallani? Igen. Vegyétek már a bilincset, geci, meg kinyit a képenbe egy geci, nem tudom bezárni. Pillanat. Faszom. Hatszor kérem meg. Jó, rendben, megfogom, előveszem a bilincskulcsom. Ja, nem ezt akartam. Leveszem a bilincskulcsomat az övemről. Leveszem az úr kezéről a bilincset. Nincs átvizsgálva a ruházata, úgyhogy vizsgáld át. Jó, tegye fel a kezét. Megfogom, belenézek az úr zsebeibe. Jobb és bal zsebébe belenézek, kaja, pia. Kis energiaital, fal zsebébe belenézek, van benne egy telefon, azt elveszem. Vissza fogom adni. Övére felakasztva találok egy rádiót, azt is elveszem. Kihallgatás idejére muszáj elvennie, pontosan. Ez protokoll. Találok nála egy szerelőlelet, rendben. Jó. Kész vagy? Akkor kérlek, hogy a hölgyet vigyed Pillanat, őt is elengedem. Neki is akkor ruházat átvizsgálást ejtsünk meg. Mi csak? Jó, majd el lesz mondva. Uram, hogyha nem beszéltek volna és végighallgatta volna azt, amit mondtam, akkor hallhatja, hogy jelenleg nincsenek vádolva semmivel, viszont egy bűncselekmény helyszínén volt. Igen? Van az övénél egy fegyver. Jó, azt leakasztom, oké. Milyen típusú fegyver van neki rá engedélye és nem használta. Nem használta, úgyhogy nem csinálhatnak vele semmit. Szerintem... Ez nem az ékévállít? Nem tudom. Jó, megfogom. Majd fölviszem, megviselj. Találok benne pár meréknyi lőszert, azt elveszem tőle, oké. Továbbá még egy kis kaja pia. Jobb zsebőbe belenézek. Cigit találok benne. Kipakolják a bampot. Van valami szerelőláda. A bampokat. Jó, farzsebébe belenézek, öngyújtó van benne, telefon, amit elveszek. Övére felakasztva egy rádió. Ne hergelj. Mi folyik így gyöngyösön? Azt is elveszem a rádiót. Jó, a hölgyet viheted kihallgatom, menjen be uram, ne jöjjön kifelé. Menjen be, mert leveszem a videót. Oda mennem kell hatósági tanúnak. A hölgyet nem hallgathatják ki magába, mert utána úgy jár majd, mint Zsanett a szökőkútnál. Nem jöhet uram. Hát pedig oda kell tanú. Kihallgatásra nem kell tanú, bírósági tárgyalásra kell. De kell tanú, mert ismerem a fajtájukat. Emlékszik még a Zsanettra? Hogy mi történt vele? Hány rendőr erőszakolta meg? Bizony, hogy kell oda tanú. Higgyel nekem. Elhiheti, hogy nem lesz megerőszak. Jöjjön. Videó felvétel készül a kihallgatásra. Dehogy készül. Majd utána meg véletlenül eltűnik a szalag. Ismerjük már az ilyesmit. Inkább itt maradok. Én félek egyedül. Hölgyem. Nem megyek magával sehova. Ott lesz a finn is. Na. Már a gatyámba akar turkálni. Ott lesz a finn is. Ja, már itt is az előbb turkálni akart a gatyájába, úgy kellett rászólni. Igen.
Nagy pervers kiéhezett kanyi. Kihallgató Na. terembe, hogyha én is oda mehetek vele. Nem. Pedig de. Jó, hogyha a Tegye Finn fel itt ott lesz... kerítésen keresztül a Ha kérdést. a Finn Hogyha ott lesz, Finn akkor a ott Finn is lesz, beakaszt, akkor- ennyi. Ismerjük az Hölgyem, ha ilyeneket. Finn ott Kinek lesz, kell ez a akkor bullshit? Nem esetleg érdekel eljön. a Finn. Na, annyit elmondanék, hölgyem, hogyha most nem jön velünk, érdekel. hallgasson végig, kérem, ha most nem jön velünk a kihallgatóba, ezzel egy bűncselekményt követ el. És milyen bűncselekményt követek el vele? Hatósági utasítás Semmi baj lesz. megtagadása. De Ö, egyrészt, uram, Finn, megnézem, mi megy fenn. a saját... Uram, Nem, de te mi az a itt maradsz hatósági lenn. utasítás megtagadása? Na, nézd oda, hogy Saját beszélek, magára nem és köteles elmegy. terhelő vallomást tenni. Mondja. A saját telepemről hurcoltak el. Mondjuk azért, mivel ott verekedett, minket is megütött az Jogom van, én RTF-eseket, magát kiütöttem meg. Én magát. ütöttelek meg, te Én- nyomorék. akkor is verekedett. Én ütöttelek meg? És Nem, bocsánatot akkor is is kértem verekedett. Tehát érte. akkor felteszem még Uram. egyszer a kérdést. Én ütöttelek meg? De verekedett attól. De az Azért előbb én azt nem mondtad, vagyok hogy a saját téged vert meg. telepemen. Kivel? Ha valaki nem megy ki, Én akkor te se figyeljen, maradj egy úgy, hogy kicsit. elmondom, Maradj hogy csöndbe, Ábel. Zárva van. Ábel, te beleszaladsz a saját pofonodba, úgyhogy Na, inkább maradjál figyeljen csöndbe. ide. Menjél ki, azt nézzük, hogy mi Elmondom van kint. magának, hogy Amúgy Ábel természet... ülj be a sarokba, kb. Most azonnal parancs. Maradjon már csendbe. Ábel, menjél ki a rengetegbe. Megengedik, hogy végigmondjam a mondatomat, vagy szeretne valamelyik ők még belepofázni? Nem engedélyezem. Hát akkor figyelj, én egyszerűen vihetem börtönbe is, tehát ez... Na, elmondom magának, hogy teljes mértékben megérthető, hogy ki szeretne volna őket küldeni a telepről, viszont, mint hallhatta, csak helyette beszéltek, elmondtam, jelenleg egyelőre nem tudunk megvádolni senkit semmivel, viszont mivel verekedés történt, ezért mindannyiuk ki lesznek hallgatva, elmondják, hogy mi a bánat történt ott, erről készítünk egy jelentést, amiről maguk is tájékoztatást fognak majd kapni, Lesz és tárgyalás, meg minden. utána pedig teljes mértékben szabad lábon távozhatnak, hogyha ténylegesen beigazódik az, hogy semmilyen bűncselekmény nem történt ott a helyszínen, viszont ehhez az kell, hogy kihallgassuk magukat. Vicces. Tehát magyarul hergelsz. Nem Én azt hergelek. értem. Csak azt nem értem, hogy miért hozott be a kollégája olyan indokkal, hogy én megütöttem őt és a kollégáját, holott hozzá nem nyúltam egy ujjal se. Tehát, hogy már egy hamis dolgot akar tenni. Itt az összes résztvevőt be kellett volna hozni, ami miatt Ábellel lesz majd egy elbeszélgetésünk, de semmi probléma. Hát de van probléma, mert én itt Van vagyok, és az, aki hergelt, az nincs itt. Van probléma, nyilván távozhat. Ugyanez a többi óra is igaz. Bibi! IC Tehát vonat. Cserélvagont. Tehát ugyanez a Jó. többi óra is igaz, amit itt a hölgynek most elmondtam. Úgyhogy megkérnénk a hölgyet, hogy fáradjon velünk a kihallgatóba. Elmondja, hogy mi A hölgy történt nem ott. Tegye el a fegyvert, kimegyek. Tedd el a fegyvert. A gumilövedékes egyébként. Na, ne fenyegessél! Menjen. Na jó, Hölgyem, engem fenyeget a kollégája, hogy nem kérem, megyek sehova. menjen. Fenyegette. Hát mit mondtad az előbb? Annyi... Mi az, hogy te? Fejezd be a mondatot, kifenyegette! Fejezd be a mondatot, mit akartál mondani? Hölgyem, Te cigány, kérem, azt menjenek akartad mondani, kihallgatóba. azt akartad mondani, fejezd be a mondatot akkor! Azt mondja, kifenyegette! Fejezd be a mondatot akkor! Legyen tököd! Legyen tököd, fejezd be a mondatot, Ábel! Maradjon csendben, nem akartam befejezni De semmi. hát igen, mert nem mered befejezni! Egyenesen indulj. Nem, mert nem Megint akartam mutatod- semmi olyat mondani. Te, menj innen! Na, vissza. Fejezzék már be. Raki. Alkuljál ma ott a sarokba. Kustos! Na van, jöhet a gitár.
Hallod, Piki? Igen? Bombázunk már bele az agyukba. Te is az IC vonaton cserélj vagont. Mi? Az IC vonaton cserélj vagont. Ja, jó. Már hideg van. Na. Hol van ez a köcsög buzi? Meddig fogják kihallgatni? Unatkozok. De hallod, hogy ez a seprűfejű faszopó is hallod, hogy ilyeneket mond, hogy én megütöttem, az közben sehol semmi. Én ütöttem mindenkit. Hát tudom. Hát én vállalom is, hát most azért más ne büntessenek meg az én Én szívét. meg falazok mindenkinek. Hát de eddig nehogy már engem hozzanak még be ezek a faszopó gecik. Tehát, hogy azért bárhogy nézem, a lófasznak is van vége. Fel is basztak. De most miért nem lehet egyszerre kihallgatni mindenkit? Nem tudom, mert autisták. Csúnya balhét követtem elém. Azt is el tudom játszani. 2025. június 1-én. Orba vertem egy gazdag balekot. Nem gondoltam volna, hogy majd lebukok, lebukok. De jártam én a striptease bárokat. Most nézhetem a fehér falakat. Prics és kiblit díszíti szobám. Sűrű vasrács van az ablakán. Kinéznék rajtad, de nem tudok. Elzárták előlem a napot, a napot. De ne félj kislány, szabadulok én. 25. június 1-én. Ígérem, hogy hozzád jó leszek. Bűnbe többé soha nem esek, nem esek. Nyissák ki! Hallod, cseppfolyóssá válja? Az milyen? Hát, megyek a rácsokon. Ja, te vagy a Terminátor? Hát nem, én vagyok a cseppfolyó professzor. Ráteredem újra. Nyissák ki! Kiment ez a seprűfejű buzi. Nyissák ki! Sziasztok! Nyissák ki! Kérlek, Kadét kollega. Én csak köszöntem, uram. Nyissák ki! Szép napot! Mizu! Minden jó. Ja, itt a buzibáró. Szia, Mizu! Rívili! Én ezt uram, azt nem hagynám, én ez nem vagyok az a szuszikulfajta, de... Ez nem az. Várjál, de volt egy másik. Én arrébb állok. Picsárgom a szádat. Aha, Ne hergelj! Ne hergelj! Ne hergelj! Jajtok itt a helyi menő legények. Olyan mászista vagy, hogy... A helyi kemény legények így. Látom téged már lesokkoltak, úgy áll a hajad. Hát engem már... Hát keci! Jól vagy. Hagyjuk geci bennem, figyelj, cigány. Ja, ez igen. Ne bratyelsz. Elnézést. Geisluk, batya. Ez ilyen hatalommal való visszaélés, hogy mi a fene? Buzik. Látod, így kell espanolni ATF-fel. Azért lőttek le, mert lespanoltál velük.
Jó, az bekaphatja a faszomat, ez a köcsög fakaba. Öj, geci. Mennybe fogadunk, hogy Na. most fogják lelőni? Még azóta is hergelsz? Gyere. Adok egy slukkot, gyere. Nem kérek. Gyere, De itt szívjál mi a be, faszom szívjál be. történt? Szívjál be. Hallod? Meddig hallgatják még ki a jányt? Tunalmas itt ez lent. Én elhiszem. De Nem én azt tudom, mondom, hogy... hallod, gyere majd el, Peace, hófehérke. barátaim. Peace. Jó, Peace. hallod, hófehérke? Akkor maradj itt, maradj itt, maradj itt. Már jön a felettes. Nézd egy kicsit arra fele, menjél. Tokió! Hogy itt milyen jó Isten történik, gázkamra? Tokió! Szia, nem tudom ki vagy. El fog fogyni a cigim, várjon be. Bocs, véletlen volt. Kubet nyomtam, nyomtam, duplamét akartam, hogy a kubet nyomtam véletlen. Szia, Tokió. Szia Black Monkey, hogy vagy? Nagyszerűen. Lentre, ha lenni, mit mondtál? Na, de most semmi igazam van. Most arra lesz szépen, amiből De kimaradsz. ezért mondom, hogy adjatok nekem egy fegyvert. Na, engedjék ki kb. Úgy most azonnal. Hidd el, ötlöd Ugye ilyen velük kihalt. Mi a faszom? Engem itt hagytok utoljára, geci a szátokra. Nyitom. Na, engedjék. Szopjatok le, köcsögök! Tudod hol? Gyere. Gyere, itt Bejön jó, meg, jó mondta, hogy lesz. megboxoljam őket. Vagy, igen, itt jó lesz. Áj! Nincs már kites. Itt nézd, itt jól, hogy mondjam, itt megmenekülsz. Képzeljétek, hogy már bobcat rablás is volt. Gyertek. Nagyon jó. Ezt kimaradtál belőle. Én meg influenzit csináltam egész nap. Igen? Geci. Ó, pont azt vitték el. Tisztelet. Mi van, köcsögök? Köcsögök. Tudja, hogy kik vagyunk? Tudom, kik faszok a kutyák. Aha. Nem találtam úgy célozni, buzi. Nem találsz tényleg? Már talált! Faszom a szádba, ez fáj. Hatalommal való visszaélés, meg ilyesmi? Fogalmazza meg a szavait, hogy kivel beszél, oké? Hatalommal való visszaélés, meg ilyesmi? Nem. Menők vagytok rácson keresztül. Tedd a fegyvert, Bejövök. jelvény, gyere be egybe. Egyben? Én nem vagyok ilyen. Oké, nem vagyok Ja, olyan, csak mint így négyen ti. vagytok menők. Na jó, aha. mondj. Én nem vagyok olyan, mint ti. Oké? Így Akkor gyere. mondom. De tedd le a jelvényt is. Jó, mindjárt. Jelvényt is. Felmész, kidutizolod, tudod. Hát akkor... Aha, duti, hoppá, az mi? Mi is? Azt, hogy leteszi a jelvényt. Nem gondolod, hogy hivatalos Aha. embert fogok összeverni. Fú, bakker. Aha. Értem. Én ezt nem értem. Nem értem. Mit nem értesz? Mi folyik itt? Még folyik így gyöngyösön? Igen. Gyerek, Hát, nem megvertek. tudom. Káta, gyere. Arra jöttök, ott beleszóltuk egy olyan dologba, ami semmi közöttük, aztán meg itt Hát uram, én mondtam itten, hogy beszéljük meg a dolgokat, de látja, az én feletteseim nem hallgatnak rám. Azt mondják, hogy én egy kis kakademista kis sejkdugasz vagyok, látja? Pedig én jót akartam, mondom, hogy telepen nyugodt bék legyen. Hát eddig azt hittem, én is jóban vagyok a Noával, de hát ezek szerint... Mindegy, jön még majd összereltettem. Hát, én nem tudom. Én egyet mondok, uram.
Én mindent megpróbáltam az ügy érdekébe. Pár füves már ledobok itt, véletlen. Jó, teszi. Jó vagy, jó, oké? Mindjárt meg megleszünk. Mindjárt megleszünk. Most itt a kollégái lőni fognak, vagy most akkor mi lesz? Milyen kollégáink? Hát, akik itt vannak sárga pény, meg bolid, meg hasonlókkal. Hát de ők mondták, hogy veled vannak, vagy mi a tököm. Hát én a hölgyel voltam, meg abból, aki ott van a másik. Majd a telepéről nem visznek el embert. Én nem vagyok itt, én feszapú, csak azt akarom tudni, hogy most akkor lőni kell, vagy nem? Gondolom rajongók, amit tudom én. Ja, Sok mindenkit ismerünk, tudja. Magukat is ismertük, vagyis azt Ja, hittem, hogy ismerik magukat. én Most majd azért, mert elcsatták egy pokon, azt hittem, hogy elfordítják a fejüket, nem láttak sem. én nem tudom, én Azt hittem, én hogy azt vagyok ennyire hallottam, jóba, hogy... de hát, hogyha nem, akkor... Én lennék akkor ilyen majd jóba, uram. állok hozzá. Én lennék ilyen jóba, én felajánlottam, mondom azt, hogy hívják itten. Nyugodtan, nyugodt körülmények között mindenki hangnem, megbeszélik, mindenki megy jobbra-balra, tehát be kellett hozni önöket, nem tudom miért, mire ért volt jó, de hát ez van. Nekem nincs ebbe beleszólásom, az a baj. Én ültem volna, ha ott megbeszélik. Na és mit fontoskodik? Hát itt Nem tudom. magyarok vagyunk, de hát. Útkor még a faszomat akarta szopkodni. Igen? Hát azt mondták, hogy Ratyi. Ratyi? Valamelyik munkatársra mondták ki a fótvelet. Az igen, a Ratyi gombóc. Kezdem már unni. Meddig hallgatóznak még azok kifele? Megnézem, mindjárt jövök már. Inkább vigyél fel, azt hallgassák, hogy biztos van több kihallgató. Kiengednek, az lesz az első, mi a kurva anyámat csinál, az agyonvernek. Gyertem. Én Ja. csak felvételre várok. Na mindjárt. No, van felvétel, haver? Értem. Gyere, én csinálom a tagfelvételt. Hol vagy? Ja, jó. Ne. Na, Pedig mikor azt lehet... mondták nekem, hogy várjak. Mikor lehet előre lőni? De már el lettem fogadva. De hát akkor mit akarsz még felvételizni? Akkor gyere osztál. Van lent a börtönben egy ember, gyere le, azt engedd szabadon, mert tévedésből zártuk le. Én mit csinálj, nincs rajtam. Ez ki? A padlóból beszél valaki. Szóval... Mondom, ha már fel vagy véve, akkor véletlenül bezártunk egy embert lent a cellába. Ja, Gyere le, vagy. menjél le, és akkor engedd el, engedd szabadon. Cellás beszél. A cellához beszél, érted? Tévedésből. Jaj, bocs. Meg adjál neki egy kis bánópénzt, ami véletlenül bezártuk, véletlenül, tévedésből. Gyere ki onnan, Kárter. Csuk be. Nagyon vad mit tanulni egyébként. Gyertek már, eddig unatkozzak ittene! Haló? Ha ez megtudja a fény, ezt meg... Nem, mindenki. Ha most ki fog menni valaki... Nem kell kimenni, hanem oda kell, az újoncot küldjétek le a fogdákhoz, és engedje szabadon, akit véletlenül bezártatok. Fusson már, bazd meg a cellához, beszélsz. Nyugi. De hát engedjétek el Csorot, én vagyok, az Isten szól hozzátok. Ő csak. Ne cigányozzál, még egyszer meghalom, hogy cigányozzál, szétbaszom a szádat. Kísérjétek ki, kérlek, köszi. Nem. Jöjjön, uram. Az egyik emberet lecigányozott, haver. Saját magára mondta, azt ne zavarjuk. Már róla felvételem. Minden miatt nyújthat be majd egy panaszt. Jó, menj vissza fel. Hát a főnökötöknek kell jönni, hogy az ártatlan szabadon engedje meg. Carter, menj vissza fel. Merre? Ide? Kihallgatóba, ide be.
Ugyanígy csináld meg, légy szíves Ábel, jó? Jó. Csináld meg Ábel. Álljon oda. Hogy a pistolit? Hova oda? Oda. Hova oda? Ahova mutatok? A falhoz. Jó, ott jó. Forduljon felém. Rendben. A nevét szeretném kérni először is. Milyen neve, uram? Jogomban áll hallgatni. Bármi, amit mondok, felhasználható ellenem a bíróságon. A Jogomban áll nevét ügyvédet kértem, fogadni. ne a Miranda jogokat. Élek az első jogommal. Jó, ez esetben akkor bűnös lesz. Hogyha él azzal a jogával. Nem Meg lehet akkor élek a tartóztatni akar. másodikkal is. Mivel? Hát, hogy Mivel jogomban áll szeretné ügyvédet élni? fogadni. Jó, rendben, akkor kollega hív egy ügyvédet, vagy magának van ügyvédje? Nem szoktam ilyen helyzetbe kerülni, hogy ügyvédem legyen. Jó, akkor kollega tud hívni egy ügyvédet? Megnézzük, hogy van a városban. Ha nincs, akkor sajnos nem bírok. És fogadok az iPhone-ot, átnéztétek a képeket benne, mi? Tessék? Bocsánat, nem voltam itt fejbe. Haló, haló? Mondom, a társának a rádiója meg a telefonja nálam maradt, úgyhogy ezt majd maga fogja visszaszolgáltatni neki. Na, magának. Gondolom nem voltak még kész az átnézésre. Na kollega, van ügyvéd? Kiírtam, de telefonon nem értem el. Ja, hát akkor, hogyha telefonon nem érte el, akkor... Az egyiket, de lehet van új ügyvéd is már. Ja. Úgyhogy emiatt ki kell írnom. Akkor inkább nem kell ügyvéd. Ez így nem kell ügyvéd akkor? Inkább nem kell. Jó, akkor képviselőjem magát. Így van. Rendben. Akkor annyi lenne a kérdésem, hogy először is a neve. Az Uram? anyukám adott nekem. Milyen neve? Hogyha együttműködik, akkor megúszza. Hogyha nem, az esetben Ez bűnös lesz. zsarolás. De uram, ez nem zsarolás, Maga ezek fenyeget. tények. Nem fenyegetem, tehát hogyha most Nem, azok a együttműködik, tények, hogy akkor... maguk maszkban vannak, hogy ne ismerjek fel magukat. Az egy tény. Várjon, mert nem bírom levenni a maszkomat. Azért vagyunk uram maszkban, mert ez a protokoll nálunk előírja. Egyik rendvédelem más protokoll alapján működik, mi nekünk a protokoll Működik? szabályzatunkban benne van, az, hogy kötelező minden egyes igazoltatásnál és bármilyen konfrontálódással a civilek szemében maszkot viselnünk, ami legalább a fél arcunkat takarja. Rendben, akkor kérhetném a rendőrségi iratokat? Az ügyel kapcsolatban? Rendőrségi Uram. iratokat magának nincs kötelessége megnézni. Dehogy Egyrészt joga nincs megnézni. Dehogy nincs. Valamit olyan Másrészt tud. a dokumentumokat meg tudja nézni az atf.hu, www.atf.hu, sj.hu oldalon, ott mindent megtalál az ATF-re. Hát most sajnos nem tudok oda fölmenni, mert nincsen telefonom. Jó, mindegy, majd megnézi a kihallgatás után. Akkor megmondja végre nekem a nevét, hogy haladjunk. Noah. Teljes nevét. Noah White. Noah White, jó. Megnézem mindjárt a rendszerbe. Ha a rendszer, akkor nem kellett volna megkérdezni, egyből meg kellett volna nézni. Hogy nézzem meg, hogyha... Uram, hogyha nem kéne tudom a magának nevét, valami akkor szemüveg? hogy Nagyon nézem közelről meg? nézi azt a kijelzőt. Jó, Noah White, ilyen nincs. Akkor Noah Black. Egyszerű, helyezzétek rá az új lenyomatát. Jó, akkor felveszem innen az merőlködünk ülőnyomat, itt, elmerőlködünk itt. leteszem ide.
tegye rá. Nem erőködünk itten. De uram, ha együttműködne, akkor szabadon távozhatna, csekk nélkül. Lehet. Én is szabadon távozok, azt a csekket meg majd behajtom rajtatok, amikor jöttök szerelni. Uram, Igen? tegye oda az ujjat. Nem. Kényszerítő eszközt fogok alkalmazni, ha nem teszi oda az ujjat. Nem vagyok köteles. De köteles. Melyik paragrafus, akkor melyik idejövök, bekezdés? befogom az úrnak a kezét. Jó, Uram, felveszem az ez ujjlenyomatolvasót. Az ujjlenyomatóra. Oda teszem az ujjához. Uram, Jó. ez erős! Leteszem oda. Jó, le is Beindítom a ujját. gépet. Oké. Az ott található a laptophoz hozzákötöm az ujjlenyomatolvasót, elkezdek petyigni a laptopon. Oké. Megnézem az új lenyomatot, hogy milyen névre szól. Rendben. Az új lenyomatolvasó. Pillanat is mondom, csak még éppen lefut. Jó, kész. Low Brenner. Na, akkor uram. Na most akkor. Ha az új lenyomatból megnézték a nevem, akkor most előveszem a faszom, azt nézzék meg, hogy mikor születtem. Uram! Jó? Amennyire erőltetik itt a dolgokat. Csupa nagy bevültűvel az erőltetiket. Jó? Hagyj ne kelljen még egyszer mondanom. Jó, uram. Na, akkor. Az lenne a kérdésem, hogy részletesen mondjál, hogy mi történt a dögvészbe. Bejött az a búzi büdös szájú köcsög, azt elkezdett fenyegetőzni. Ő Jó, de kiosztott a szép pártokon. szavakkal. Hát majd a szép szavakat majd kicenzúrázza. Úgyis azt írnak a jegyzőkönyvben, amit akarnak, ismerem már magukat. Ha nem vagyok szimpatikus, akkor én leszek a hibás. Ha szimpatikus vagyok, akkor nem én leszek a hibás. Ismerem már magukat, mit tudod. Rendben, uram. Részletesen mondja el nekem, hogy mi történt. Hát most mondtam el részletesen. Felnyílt az ajtó, besétált az a majomszájú, elkezdett ott pofázni, meg fenyegetni. Mi volt pontosan a fenyegetés, mit mondott? Mit is mondod? Ja, hogy mi csúnyán beszéltünk a jányról, aki vele volt. Igen. Hogy mi azt mondtuk, hogy ez a jány szopni ároda, meg mit tudom én Igen. mi. Az közben meg Igen. tök normálisan, barátságosan beszélgettem vele mindig is. Rendben. Szerelembejtés, vagy mit tudom én, a faszom baja van annak a köcsögnek. És az úr esetleg bármilyen, tehát az úr, aki magát megfenyegette, bármilyen kapcsolatba áll a hölgyel, aki még ott volt a helyszínen? Az melyikkel? Nem akit behoztak, behoztunk, a hanem a másik- másikkal. Hát A az- másikkal. Azt nem tudom, azt valószínűleg kurogatja, hogyha már ilyen dolgokat csinál, hát Rendben, mit tudom én. értem. Honnan tudjam? És mi volt a pontos fenyegetés? Tudja esetleg idézni a szavait? Hát szó szerint már nem, mert eltudant az anyám, azt nem arra figyeltem. Rendben. Értem. Jó, De akkor Noah, igazából barátom, azt hittem vagyunk maga olyan az- jóba, hogyha én véletlenül kicsúsztatok két pofont, akkor az emberi elfordítják a fejüket, hogy nem láttak semmit. Azt hittem, hogy vagyunk ennyire uram, jóba. akkor... Uram, elmondom magának, egyébként, mivel maguk szerelők, ezért annyi lett volna a feladatuk, hogy nekünk azt jelzik, hogy fenyegette az úr magukat, mert azt nem jelezték egy szóval se. Hát ott Hogyha barátom, azt jelezték volna, alkalomszünet, vagy akkor... későn érkeztetek. Jó, csak tehát, hogyha ezt elmondták volna nekünk, akkor teljesen másképp lett volna az eljárás, és akkor az urak kapták volna amit maguk. Tehát most érti. Ezért mondtam, hogy ezt normálisan is meg lehet beszélni, csak hogyha végig De tudtuk nem lehet volna normálisan beszélni, megbeszélni, ember. de meg Gondold már lehet magad a normálisan helyembe. beszélni, Gondold már meg magad a lehet... helyemben, amikor te ott vagy, és akkor van egy lány, tetszik neked. Te Igen. direkt szépen beszélsz vele mindig, udvarias vagy vele, szépen beszélsz, kedveskedsz. Igen, Nem kéred pénzt a szerelésünkért, hogy hátába vágóznál. igen. És akkor jön egy ilyen faszopó kanyhaló, aki olyanokat mond, hogy hogy én azt mondtam, hogy én meg fogom szoktatni a csajt, meg ilyenek. Vágod? Mhm. Neked is Értem. eldurranna az agyad. Jó, megértem, hogy eldurrant az agya, csak most Mi a probléma? kicsit... Tehát Na. most kicsit Hát pont azért... annyit kellett volna nektek is, hogy elfordítjátok veleteket, és rázok le, így csináljuk Jó, a balhét. nem, Oké? nem ennyit kellett volna Szóljatok, légy csinálnunk, hanem szíves, az hogyha maga első ezt ordénat, jelzi illetve nekünk, az orroknál. akkor őket hozzuk be.
Ember, most És ezzel mit akkor nem lett jelezzek egy volna ez. rendvédelemnek? Hogy azt Hát mondták, azt hogy meg fogok jelezze. szoptatni egy nőt. Gondolkozz már, more! Nem, tehát hogyha meg a De ezzel mit mondjak fenyegetés egy részét. rendőrség? Ezzel nem De nem, volt. uram. Honnan jöttél Azt te? mondta, Rózsi Dombró? nem azt mondta, hogy Nálunk Borsodban fenyegette ilyen magát évtek, az az úr. jó van. Megboxoljuk azt, aki nyert, az a király. Jó, de mivel ott voltunk, ezért mi Hát de minek bevittük voltatok ott? Ki volna. hívott oda titeket? Hívott valaki? Tessék? Hívott valaki? Ö, Na, minek nem jöttetek hallok oda? semmit a rádiótól. Senki Pillanat. nem hívott oda titeket, minek jöttetek oda? Szeretetné terveztünk egyébként. Azért mentünk oda, csak pont láttam Rossz a tervek. verekedés részét, azért avatkoztam közbe. Azért De volt neked nem ez az kellett volna egész. közbeavatkoznod. De Az nem... uram, hogyha én látok egy bűncselekményt, Az egy zárt akkor... terület. Az egy zárt terület. De az Neked oké, ott hogy egy push van. zárt Neked ott terület, push de van. hogy... Az egy zárt terület, neked Nem, ott push van. nem, Kint az ez nem utcán, igaz, hogyha tehát verekednek hogyha... közterületen, akkor beleavatkozhat. Nem, Ez hogyha egy egy zárt... zárt És helyen... hogyha egy megrendezett egy verekedés volt, vagy szerelőtelepen... filmforgatás, akkor mit csinálsz? Jó, de hogyha egy Na, össze-vissza szerelőtelepen... beszélsz, barátom. Jó, de hogyha filmforgatás lett volna, akkor gondolom jelezték volna, és akkor De elhagytuk hallottam a volna a kantikameráról, helyszínt. és mi hogyha azért nem szoktunk meg kantikameráztunk. Uram, Hopp, most meg elakadt a szavad. Na, küldj ide uram, egy, küldj Na, ide egy akkor meg rafináltabb kéne egy kihallgatót. forgatási engedélyt mutatni. Zárt területen nem kell forgatási engedélyt mutatni. Dehogy Publikus nem, területen akkor kell is. forgatási Dehogy nem. engedélyt mutatni. Akkor is kell. de a Hallod? szerelőtelep is Akkor a sok publikus. pornófilm, amit itt forgattok fenn, mikor nincsen eset, arról is mutassának el forgatási engedélyt. Láttam már a RedTube-on, meg az Nem, mivel nem xxl.com-on. szoktunk. Nem hat. Azért nem veszitek le a maszkot, hogy felismerjem valamelyik őtöket. Ismerlek már Hogy titeket. fejezze be. Nem ma jöttem le a falvédőről, testvér. Jó, de ezt a stílust fejezzük Jó, be. 50 000 számla, ezt lehet takarodni. Hallod, írjál 100 000-et, borrovaló is. Hát legyen. Egyébként képzelje el, a hölgy 5000-es számlát kapott, mert ő együtt tudott működni, de maga, mivel nem tudott, ezért maga 50 000-et kap. Úgyhogy gratulálok Írjál magának. 100-at. Írjál 100-at. Milyen indokot írjak kollega? Írjál 100-at. Borrovaló. Rendvédelemmel való tiszteletlenség, jó? Úgyis ti fogjátok kifizetni. Na, írjad már gyorsabban, nem érek itt rá veled. Jó, rendben. Átnyújtom a számlát. Tessék, uram. ATF lezárását hamarosan. Jöjjön. Jöjjön. A motyót visszaadott, haver. Majd igen, kint. Menjen előttem. Fel a Hát lépcsőn. jó lenne, hogyha te menni előre, mert nem tudom merre kell menni. Fel a lépcsőn. Majd mondom merre. Egyet megyünk föl. Mondjuk minden hamusba cigi küstölök el. Jó, ott egyenesen az ajtón Egészségetekre ki és figyeljetek balra. oda. Balra. Rendben, mehet. De felvételiztesse le az, akinek... Én a helyetben nem Tisztelet. mennék ide, menni az SOD-hoz, sokkal jobbak, mint ezek. Viszlát. Jó, viszlát. Szabadság! Na, Hát Morejna, hogy megyek el? Elfut. Sétálsz, futsz. Miről beszélsz? Paletói garázshoz elfutsz. Viszontlátásra. Aha, várj csak, az iPhone-om hol van, haver? Jó, itt van. A haverjának is adja vissza. Kedvenc szám? 23. Egy, ez az enyém, meg a haveromé. Én most Meg akkor még rádiót is pattintsák. Meg a haveromét is. Tessék. Majd még adjál, hogy 5000 bánópénzt, amit tartottatok. Nem. Szevasztok! Viszlát.